igazi old school ételt hoztunk el nektek, ami nem más, mint a gluténmentes hortobágyi palacsinta. Megkóstoljuk! Szóval gluténmentes hortobágyi palacsintát fogunk készíteni. Reméljük sikerül a palacsinta része is, de addig ugorjunk neki a pörköltnek. Kezdésnek a meghámozott alapanyagokat kockára vágjuk. Folytatjuk a fokhagymákkal, igazság szerint összevághatjuk nagyobb darabokra, hisz úgyis turmixoljuk. Folytatjuk a paprikával, és találtunk tévépaprikát, zseniális! És végül a paradicsomot is felvágjuk. Nyugodtan hozzátehetjük a paprikához. Kezdésnek megolvasztjuk a zsírt, amíg meg fogjuk dinsztelni a hagymáinkat. Hozzáraktuk a hagymát, és most üvegesre kirítjük. Szépen megpirultak a hagymák, és hozzáadjuk a paprikát és a paradicsomot. Attól lesz jó szaptos a pörkölt, hogyha van egy jó alapunk. Kicsit megsózzuk, úgyhogy segítünk levet engedni a zöldségeinknek. Lekapcsoljuk a tűzről, kicsit megkeverjük, és adunk hozzá fűszerpaprikát. Nagyon fontos, hogy kapcsoljuk le, vagy vegyük le a tűzről, különben meg fog égni a paprikánk. És a bogrács hangulathoz egy kis füstölt piros paprikát is használom. Alaposan összekeverjük, és felöntjük vagy vízzel, vagy alaplével, ami esetünkben most víz lesz, mert tegnap a risottóba elment az alaplé. Pont annyival, hogy egy picikét ellepje, és alacsony fokozaton főzzük. Hát párolog a folyadék, pótoljuk, de mindig csak annyival, amennyi pont ellepi. Az alapunk hátul rotyog, addig mi lepirítjük a csirketombokat, ezzel plusz ízt adunk hozzá. Forró olajozott serpenyőben bőrrel lefelé elkezdjük pirítani a csirketombokat. Egy nagyon kevés olajat tettem a serpenyőbe, és már piríthatjuk is. A lepirult a bőre, fordítjuk, most megpirítjuk a másik oldalát is. Mikor lepirult, kivesszük. Hozzárakjuk a lepirított csirkéinket az alapunkhoz. Alaposan összekeverjük, és kézre főzzük. Megpróbálkozunk a gluténmentes palacsintával. A tálunkban rizsliszttel és hagydonaliszttel fogunk dolgozni, egy csipert só megy hozzá, és innentől kezdve lényegében próbáljuk a rendes palacsinta tésztát követni, úgyhogy eleinte egy kevés tejjel elkezdjük csomómentesre keverni. Elkezdett összeállni, úgyhogy most jöhet hozzá a szóda. És természetesen a tojások se hiányozhatnak. Cukrot én most ebben az esetben nem rakok bele, hiszen a hortobágyi palacsintához nem egy édes tészta kell, illetve könnyebben leég. Szép csomómentes, úgyhogy próbáljuk meg kisütni. Nézzük meg! Onnan tudjuk, hogy jó a palacsinta tésztánk, hogy parékozik. Arra figyeljünk, hogy érdemes letakarni, ugyanis könnyebben szárad, mint egy rendes palacsinta tészta. Menet közben elkészült egy csirkénk, úgyhogy a húst kivesszük az alapunkból, félretesszük hűlni, addig
elkészítjük a szószt. Kivettük a húst, ameddig az hűl, elkészítjük a szószt hozzá. Elsőként szétmixoljuk az alapot. A selymes szósz elérése érdekében átszörjük az alapunkat, hiszen maradhat az benne csirkeből, csirkecsont, bármi. És sokkal profibbnak fogunk tűnni a család előtt. A tejszínt a tejföllel kikeverjük az alapunkhoz. Adjuk. Alacsony lángon felforraljuk. Felfort megkóstoltunk, úgyhogy adunk még hozzá egy kevés sót. Most félretesszük, ameddig elkészítjük a tölteléket. Egyszerűbb, hogyha villával tépkedjük, vagy még egyszerűbb, hogyha megverjük egy kicsit lejjebb. Nem kell teljesen kis darabokra tépkedni, hisz utána úgyis átvágjuk még késsel. Elkészítjük a tölteléket, amit ugye lecsipkedtük hozzá a húst, úgyhogy most össze fogjuk vágni. Egy könnyebb lesz tölteni, 2 sokkal krémesebb tölteléket fogunk tudni készíteni. Összevágtuk a húsit, nem túl apróra, de nem túl nagy darabokra. Úgyhogy most bele fogjuk tenni a keverőtálba. A tejföllel, kevés szósszal, sóval ízesítjük, majd felforraljuk, és utána elkezdjük tölteni a palacsintánkat. Fun fact az, hogy nem is Hortobágyról kapta a nevét, egy brüsszeli világkiállítás alkalmával készített egy magyar szakás, és az eredeti, az amúgy nem is csirkéből készült, hanem borjúból, de nyilván borjút most nem kaptunk, szóval most csirke lett. Ha hidegek az alapanyagok, érdemes felforralni, de mivel nálunk minden tűzforró, mivel most vettük le a tűzre, ezért csak kikeverjük. És amúgy ez csak érzéssel, mármint hogy legyen finom, és imádni fogja a család. Elkezdjük tölteni, mi a tányér mérete miatt kiszúrtuk, de egyébként nem szükséges. Kezdjük a töltelékkel. Ugye én arra, hogy ne toljuk túl, mert nem fogjuk tudni felcsavarni. A két végét behajtjuk. Szépen. És elkezdjük feltekerni. Tünk a szósszal közepébe. Hát is bele a palacsintánk. Ide még egy kevés szósz. És a tejföl.